elméletileg itt vagyunk, és itt vagyok, és minden is jó, macska nincsen alattam, szuper. Szóval, sziasztok srácok, ez még itt a Hogwarts Legacy-vel tényleg vissza szerda este is, és remélem, hogy oldalt eddig lehetett, most a streamhez. Szóval nem itt hagytuk abban a játékot, egy kicsit messzebb is, és ez miért van hangod? Nagyon jó, önmagamat is meghallgattam még egyszer a control streamről, tökéletes. Szóval, nem itt hagytuk abban a játékot, de annyi van, hogy ugye egy kicsit körbenéztem a föntebbi részeken, fölvettem a waypointokat, és hát pár helyen pár harcot megcsináltam, viszont a legtöbb bajnok és legtöbb minden épségben van, és nem igazán nyúltam hozzájuk. Ezen kívül körbefutottam még pár helyen, nem maradjál csöndbe, köszönöm szépen, és tulajdonképpen most ott vagyunk, hogy ugye ezt a részt kezdtem el földeríteni. Itt kaptunk egy másik küldetést, hogy menjünk el a trollokhoz, és van még egy questünk valahol ide, de azzal nem fogunk foglalkozni. Ezt a másodikos questet be fogom fejezni, utána pedig neki fogunk teljes testel feszülni a főküldetéseknek, még pedig azért, mert valójában a játékban még sehol nem tartok. Nagyon-nagyon jól el vagyok azzal, hogy mindent összeszedek a környéken, ami bár baromi vicces, de semmire se jó, ugyanis le lettem szítva pár nézőm által, akik megmondták, hogy egy idióta vagyok, mert bocsánat, nem ezt akartam megnyomni, hanem, mint látjátok, itt van egy ilyen talent rész, ami nekem nem elérhető, mert még zárva van a főküldetések miatt. De most elmondom nektek, hogy mi a fő problémám ezzel. Az, hogy jelen pillanatban mi, ugyebár 24-es szintűek vagyunk, ami borzasztóan jó. A gond az, hogy van ez a questünk, ami most a fő questünk, ennek a szintkövetelménye 4. Ez azt jelenti, hogy én vagyok az ember, akit megkértek arra, hogy figyelj ide, tutorial quest, vidd ki ezt a két retket oda a szatyorba, majd visszajöttem egy sárkány feje, hogy aha, és mit kell most csináljak. Szóval egy kicsit rá fogunk fókuszálni arra, hogy csináljunk questeket. Ugye van még egy Professor Hackettnek az assignmentje, és van még egy potion class, amit meg kell csináljunk, és utána tudok egy kicsit belepörögni, mert emellett tovább még informáltam arról, hogy másik idióta vagyok, és ezek a spellek akkor fognak megnyílni, nem a világban fogom őket megtalálni, mint ahogy én hittem, hanem akkor nyílnak majd meg, hogyha questeket csinálok. Szóval a trollok elintézése után erőteljes sebességgel fogunk visszarohanni, és elkezdeni questeket csinálni. Ennyi. Ez lesz. Rendes iskolás diákok leszünk, nem úgy, mint ahogy hiszitek, hogy az elmúlt 10 napnyi iskolaidőből egy napot töltöttem bent a suliban. Ami igencsak kellemetlen. 6 hónap, tier 3, ott is van. What? Csoda. Mi? Evans, most voltál? Mi történt? Mi a pék van? Ha? Ezt nekem miért nem írja ki a Twitch? Hello? Mi van? Ivan, ezt most felszaboltál? Mi van? I take it you're Alexandra's friend. Ivan, ezt most felszaboltál? Miért van megint? I take it you're Alexandra's friend. Hogy a franc van itt már megint hang? Hát le van némítva. Mi a tököm történik? Én nem kaptam róla értesítést. Ó, ne. Ó, ne. Aha. Nagyon szépen köszönöm a szabot.
Az HP, apa. Áú. Az gomb. Lehetne arról szó amúgy, hogy mondjuk esetleg ne adja Isten. Én azt hittem, hogy nem fog tudni átfutni majd ott, mert előtte van egy fa. Tévedtem. De gyűlölöm ezt a slow alt hitet. Jó. Egy darab dróttaknyot kaptunk az egész harcunkért. Wow. Oké. Hát ez nagyon jó volt. Az egész healing potion raktáramat elhasználtam. Ugyebár tegnap nem emlékeztem rá, amikor megkérdeztem. Nagyon-nagyon szépen köszönöm az iszonytató szabot. Sajnos nem kaptam róla és nem tudom, hogy mi van. Lehet, hogy a Twitch-nél a problémák vannak, mert a sima Steam is egyszer elszállt, és a stream is egyszer elszállt, pontosítok. Konkrétan elszállt a kapcsolat, meg olyan drop frame-en volt, mint az állat. Nagyon-nagyon-nagyon nem fasza ez. Evans, ha nem jön meg valószínűleg adás végéig erről értesítés, akkor szerintem neki fog feszülni és írni fog egyet a Twitchnek, hogy mégis mi a fene van. Igen. Mint látjátok közben lecseréltem a geart, ami csodálatos lett. Komolyan mondom, lassan úgy érzem, hogy arra mentek rá a játék, hogy minél csúnyább legyen. Slayer? Yes, that was it. I suppose it's your title now. Köszönöm. I had some time on my own, but truly, thank you for what you did. Beszélgess a Herbál tancsinénivel. Oké, fogok beszélgetni a Herbálos tancsinénivel, de előtte, mert bármi lenne, ehhez azonnal hozzányúlunk és felveszük a... igen, mennyi maszkom van, felveszük a kedvenc maszkomat. Hát erre szükségem van. Különben agyvér... Oh! Lehet. Lehet sap.
Miért? Miért? Tökéletes. Úristen, de szörnyen néz ki. Jaj, elnézést. Tudom, komolyan kell vennem a játékot, ez egy komoly játék, de ki a franc találta ezt ki? Lehessen lovagsapkád. Miért? Ah. És valaki ezért kapott pénzt, hogy ilyet beállítson. Ah, tökéletes. Ez rosszabb. Egy pillanat. Van lovagvért. Lehetek lovagvértben. Kész vagyok, kész. Elértem a peak performance-ot. Szerintem megvan az outfitünk az egész játékra. Úgy érzem, hogy mindent elértem, amire szükségem van ebben a gameben. Has a nice ring to it. Ennyi. Nem elkezdtem elfutni. Szóval először is visszamegyünk Hogwarts-ba. Hogwarts. Utána megkeressük a... Hol van a greenhouse? Itt van. Gyorsan ugrok. A előzőt jószrakozás vezetésem nem jól telik eddig a heted hétvégét. De nagyon szívesen. Revelio. Hát a tanárnő az nincsen itt. Szóval nem tudok vele beszélni, Evans. Nem tudom, hogy hol a tanárnő. Remélem mindent is összeszedünk, mert... Igen. Én mindent összeszedek, csak most nem fogok erre időt szállni, mert semennyit nem haladtunk a fősztorival. És így most a fő történetkedés lesz. Azt mondja, az assignmentből viszont van egy olyanunk, hogy... Megkeljük ezt a questet. Több. Úgy remélem mindenkinek jól telik eddig a hete, és sikerül a mai stream alatt is pihennetek valamennyit. Megjövök miért, mert tökéletes! És ott ülök vértben. Oké, de az a baj, nem félek hozzá a luszhoz a sztori nélkül. Ennyi. Ez volt. I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Professor, I completed all of your most recent assignments. Tökéletes. Well done. Then you're Azért van olyan hang, mint egy vödörből beszélnék, mert egy vödörből beszélek. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Aha. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Space Institute-rakozást kívánok neked. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Professor, do you have a moment? I do. What is it? I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see,
I was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Gondoljuk ilyen I hope a I've titkos satisfied your kutatók. curiosity for the moment. You have. Nem Thank tudom, hogy you mi for a fenék speaking with me, azok. Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside. Jelen pillanatban ott tartok, hogy lassan 300 dolgot öltem meg a... Mindegy. Nem megyünk bele. Jó, megvan. Valaki akar-e még nekem bármi mást adni? Questből. Jó, akkor megyünk oda. Következő questre. Hívás, nagyon szépen köszönöm. 14 hónap. Oké, most jött meg, ami gyors. Nagyon szépen köszönöm a tier 3-as szabot. Üdvözlök az analisták között, és inkább a tier 3-as riszabot már. Használd egészséggel az emótokat, és ajánlom figyelmetbe az elrejtett titkos cica emótokat a magasabb tíreken is. Üdvözlök az analisták között újra. Jobb később, mint ha nem tudom mi van. Szerintem az Amazonnál van valami, mert a simán szarakodott maga a rendszer. Hello? Kulcs. Tehát a sima rendszer is szarakodott, olyan filmdropjaim voltak, aminek nem kéne lennie. Nagyon nehezen kapcsoltam föl, egyszer szétbontott a kapcsolat, tehát voltak, minden van, egyszerre problémák jelenleg. Csak nem tudom, hogy mennyire stabil az adás, remélem, hogy nem lesz semmi gond. Hogyha véletlenül elmenne, megpróbálok minél előbb visszajönni. Jelen pillanatban az internetem nekem stabilnak néz ki, tehát ezzel nincsen probléma. Viszont a Twitch-en nem tudom, hogy mi van. Arra én tudok mondani. Így hirtelen. Pillanat. Neki megyek, aminek fém hangja van. Úgyhogy mondd, hogy igen. Nem, de ez a páncél, köszönöm, hogy betettetek valami iszonyató baromságot. Gyönyörű. I am a knight! Revelio. Valami csöngött. Hol csöngtél, hogy csöngtél? Így van. Köszi. 35/50. Aha, neki megyünk is fém. Boing. Nagyon jó. Elnézést. Komolyan kell venni, ez egy komoly játék. Elnézést, professzor, jöttem kirabolni a szobádat. Így. Borzasztó. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Nincsenek ujjaim. Ugye a A kezdés. strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir.
not an easy potion to brew. Well done. Hát bonyolultan And se from what I nézett hear of ki. your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping me home from school this year after the rumor. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. Aha. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen. És így megjelenik mögött egy Troll's brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. Aha. Just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you Az see őszem one. 200 aranyba került egy fupa feather, amit láttam. Your potion should not... Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Szerintem föl fog robbanni a fél osztályterem. Nagyon remélem, hogy föl fog robbanni a fél osztályterem. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate Ocean. loss of your eyebrows. És ott van egy aranypénz, nagyon jó. Revenge. Valakinél még van valami? Jó. Oké, mit? Egy endurát kell csinálni. Hát abból van. Az Invisibility-ből amúgy nincsen túl sokunk. Focus Potion, Awesome Potion, azt mondja, Select. Ó, és nekem nem is kell semmit se csinálnom. Ez szomorú. Azt hittem, hogy nekem kell majd betenni, meg ilyenek, van ilyen kis recept hozzá. Ebből lehetett volna egy tök jó kis minigémet csinálni, milyen ügyesen tudsz potion-t főzni. Az a legjobb, hogyha te veszed a sisakot, alatta van a maszk is. Így van, Evans, az én arcomat senki nem fogja látni. Trollbógi. Tessék próbálódjon egy ilyen is. Hogy. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Oh. Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. De pillanatra össze a láthatatlanságot, hogy nem véletlenül észre, ki volt az. Amelyek honnan tudod, hogy én voltam. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Yes!
I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. Így van. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. Szerencsére önmagát főzi a potionom. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. Az In biztos. addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Azt Now, I gondoltam. recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that fwooper feather. This time. That'll be all. Nagyon szépen köszönöm, professzor. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Tudok veled beszélni még? Miért sántítasz? Nem tudok vele beszélni. A fene. Oké. My robes are going to reek from Gareth's inspiration. Ugye quest. Hol kaptam a következő főquestet? Még sehova. Hát jó, hát akkor megindulunk ezzel. Elfelé. Mégpedig közelben van hatalmas szerencsére. World map és... Ez visz hozzá a legközelebb? Oh, a Jesus. De előtte azt mondja, lemegyünk a botanikus kertbe, hogy ne dobjak még valamit nőni, mert különben év lesz, mire azzal végzek. Addig nem ér véget ez a quest, mert nem beszélne. I've always said that travel broadens the mind. Mindegy, már elmentünk onnan, szóval hé. Ja. Oké. Az a baj, Evans, hogy miért nem menjek, mindegy. Azt mondja, és akkor questekre kaptunk egy újat. Kaptunk egy új questet. Hát Weasleyvel nem beszéltünk. Brand new game. Just beware the open flame. Ott van valaki, akivel tudunk beszélni cserébe. It's me, Gareth. Do you have a moment? Megtalált így is minket. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I Uh-huh. appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Hát, ja. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Szerintem mindenki. Ez kb. Minden varázslóra igaz. Fewer explosions. Oké, akkor... hello? Játék, ott van fölötte a quest Are adójel. you calling me, Gareth? I was. After you helped me with that Fooper feather and potions, I reckoned you might be just the person I need. You see, I have an idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient. Aha. You and your concoctions. I don't know how you come up with Hogy these fog things. felrobbani ma az It's a gift, iskola? truly. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig stings. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me. Of course. You never know when you might need a quick means of escape from the castle. Brilliant, thank you.
But you should know that it's not exactly quick. It's the secret bit that's helpful. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the 3rd floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. Couldn't you have someone buy the dried billywigs things? They're not for sale, and you never know when the cellar's going to be locked. So, the reliable way in and out is through the secret entrance. Aha. Are you asking me to steal from a shop? Goodness, it's not as if I'm asking you to rob Gringotts. That- Honeydukes is more than enough, and I only need a few. It's a sweets ingredient. They won't be missed. Trust me. Legutóbb is ezt mondta, és majdnem felrobbant az See osztályterem. what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a meat to help me with my potions. Mi lenne, ha te innád meg If I először? ask to loosen her reins a bit. Mi lenne, ha te innád meg először? I'll need to get those dried billywigs things for Gareth if he's to finish his latest concoction. De tényleg, mi lenne, ha te innád meg előbb, aztán innám meg én? Mit szólnál az, hogy... Witch statue shouldn't be Ott van a too túloldalt, már tudom, hogy ott van mögött egy járat, mert elrontotta a játék. Hello! This looks like the right statue. What was the password? Descendium. Senki nem veszi észre, hogy csöndesen odapakszunk arra. Goodness. Who knew this was all down here? Wow! Lumos. Revelio. A lift. Must be how I get down. Looks broken though. Ja, izé kell neked, meg kell javítanom téged, nem ezt akartam megnyomni. Nem ezt akartam megnyomni. Reparo. Revelio. That seems to have done the trick. Szerintem ezzel a páncéllel elértük a peak performance-ot. Ez a Wingardium Leviosa. De mit tudom? Adottunk egy új spellt, mindegy. Revelio. This castle will never cease to surprise me. Komolyan olyan amúgy a kastély, mint hogy az összes professzor, az összes headmaster, meg minden ilyen epic diák egy kibaszott ilyen labirintus adott volna hátra, hogy a hülye gyerekek tudjanak benne edzeni. Revelio. Oh. Incendio. Revelio. Leviosa. Revelio. Mi ez a békulás itt, kérem? És mi ez a tukulás itt? Mint tudjátok, teljes esetben a legjobb úszni, ott igazi életveszély. Egyetlen valamit kértem Gigétől, hogy ha szeretne traumázni, akkor írjon rám Discordon. Vagy próbálja meg fölhívni, hát ha elérhető vagyok. Szerintetek ki az az ember, aki nem ért rám Discordon, és nem próbált meg fölhívni? A macskám. Egyértelműen. Néha amúgy Gigével beszélgetni olyan, mint hogyha próbálnék egy idegennek valamilyen furcsa nyelven morzét küldeni. Nem is sima morzét, ilyen önszivató morzét. Leviosa. Reparo.
Hello. Oké, ez egy jó hír, hogy az ott egy fedőr. Mondjuk ezzel egy csomó helyre be tudunk majd venni, hello. Incendio. Rebellion. Nem tudom miért robban a pókháló, de biztos. Reparo. Igen, köszönöm szépen a rédet. Gige, egy valamire kértelek meg, hogy légy szíves, írjál nekem Discordon, ha Balotraumát akarsz játszani. Szóval gondolom írtál nekem Discordon, hogy Balotraumát akarsz játszani. Ugye? Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Accio. Nem a... Levioso. Jézusom! Evans, jól vagy? Bántott valaki? Úristen. Szóval, üdvít mindenkinek a rédelők közül, sziasztok gépezet közül. A chatem az eltűnt, tehát hogy nem látok semmit. Még üdvözlök, én sem nem köszöntem időben, csak nem tudtam, hogy ez fog történni. Köt, üdvít jószrokozás jön neked. Nagyon jól telt eddig a heted. Neked is Might Rage és Gyrosz, neked is üdvít jószrokozás mentetek. Dolcsi, neked is. Meg Ken, neked is jószrokozás, mindenkinek elnézést. Szóval, Evans, köszönöm az iszonytató 100 subgift bombát. Mondanám azt, hogy nem kellett volna, de Jézusom. Úristen. Egy pillanat türelmet kérek mindenkitől, mert most olvasnom kell egy kicsit. Egy másodperc. Azt mondja, hogy... Fú. Atomice, Koratfreak, Benji, Joke Marton, Mordekin, Jihi, Speedy Wolf, Azil, nem tudom, elnézést a nevedemészásáért. Kezben, Pilka, Charlie, Csontapu Prime, Geri, Zsolt, Ikreb, Talai Balázs, Teri KGB, Forenzi, Komplikató, Jadas Masta, Unorg, Vihar Phoenix, Spooky, Steven, Kispili, Fixcard, Gabesz, Albert Attila, TV Doki, Faszi, Florida Main, Bál, a nevem Geri, Elsmir, Isten. Miért kell olvasnom, nem értek hozzá? Martino, Lajti, Daniel, Shard, Tokyogo, Kiron, Drill van, Zerunka, Dalmár, sehol nem tartok, Old Macho, gondolom én, vagy Old Moor, Flow, Ken Target, Ates, Energy Seer, Aren, Daniel, Zakariás, Girosz, Pince, Chases Clouds, Fülöp-Huba, Ditchtelen, Nanur, Silverpesser, Dimre, Leslie, Domain, Maverick, Potty, Isten. Northern Lights Dragon, Shari, Bandoburi, The Erpali, Delihun, Mighty Rage, Rob, Christmas Executive, Mandalorian, Meister, Vadóc, Adam Slayer, Délaci, Use Your Mom, Sex, vagy Space, Sex, Globe,
Damoks, Gorial, Toli, heheheha, OSX, Lucitlof, Mira, Nyelvi, Árnyék, Misselion, Wongful, Hasselhost, Mendos, Kazandor, Prolibus, Potty, Sveti Hippi, Dancika, Aizi, Mgabet, Ellenhun, Maxem, Tefrekap, Einstein és Zabola Ola. Üdvözlök még az algisták között, sziasztok srácok, azt is az emótokat. Jézusom. Celox, nagyon szépen köszönöm a giftet szabott Empati nevében is, Empati és az algisták között. Azt hiszem mindenki egészséggel a szabokat, jó szórakozásnak a streamhez, és Dimre köszönöm szépen a 100-as cheert. Jézuskám. Szóval vissza a chathez, hol tartunk? Szerintem egyenesen. Hogy vagyunk itt? Szóval, Dimre, Zabolabola, Tutika, üdvítőt nektek, és Kazador neked is. Jó szórakozást, hogy jól telik a hetetek, és mindenki másnak is. Üdvözlök teket itt, jó szórakozást a streamben, TV-doki, Ellenhun, nektek is jó szórakozást. Dimre köszönöm még egyszer a cheert, Zolcsi köszönöm még egyszer a cheert. Köszönöm szépen a cheereket, és Evans nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatást. Üdvözlök az nagyság között srácok, és jó szórakozást kívánok nektek. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Evans, nem kellett volna. Tényleg nem kellett volna. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. És visszatérünk ide. Zolcsi, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 500-as cheert, köszönöm szépen a támogatást. Úgy éreztem ideje. Már ennyi vagon. Hát Evans az tulajdonképpen annyi szenetet a vonatra, hogy szerintem Gigénél is a városban fogunk körbe menni egy évig. Nagyon-nagyon szépen köszönöm még egyszer a támogatást, Evans. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, tényleg nem kellett volna. Revelio. Incendio. Something smells sweet. Must be close to Honeydukes. Mondjuk az, hogy egyenesen a boltnak a hátuljába megy le a... Nagyon szépen köszönöm a Risabot, köszönöm a 13 hónapos támogatást, az aranyosság között, és üdvít jó szórakozást kívánok. Honeydukes. I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? I have the dried billywig stings. Now back to Gareth. I can only imagine how his new recipe is going to turn out. Én el sem verem gondolni, hogy fog az a recept kinézni. Nincs kiírva neki a köv emote slot szubcélnak. Nem, nincs kiírva a következő slot, mert még az eddigi slotokkal sem vagyok meg, mert az iszonytató szilveszteri szupatonos szabszlatokat próbálom betölteni, de még az sem sikerült, mert még az artistom nincsen meg vele, és most még több van, és pánik, terror. Nem, nincs kiírva, Gige, nincs. Abszolút megértem, teljesen igazad van. Hoztam neked azt, amit kértél. Hello, Gareth. I have those dried billywigs things. You got them! Incredible. Nagyon szépen köszönöm, Evans. Getting them was more work than I expected. I'd like to be paid for my time. Of course. Didn't think it would be that much trouble, but I'm happy to pay for your help. Thank you again. I'll let you know when I brewed my first batch of fizzing whiz-beer. Jó. Benyújtunk 300 pénzt tőle.
Ha már lopás van, akkor azért legalább pénzt kérek. Jó. Jézusom. Díma, nagyon szépen köszönöm a giftelt szabot. A product nevében is. Tudok, hogy a aranyosság között itt jó szórakozást kívánok neked. Ez a szotyék utáni jutalék volt. Nagyon szépen köszönöm még egyszer a támogatást, srácok. Ennyit tudok csak mondani. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. Evans, az a baj, oda mentem, de nem volt ott, és nem tudom, hogy mikor kell vele beszélni, de remélem fogunk. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? Igen. How could a few pages of a book help her solve an old case? A boy disappeared with those pages, but they never found the body. A girl was convicted of his murder nonetheless. It seems those pages could exonerate her somehow. My great niece can tell you more. Can you tell me more about your great niece? Cream of the crop when it comes to auras. A star pupil here, and then an exemplary servant to the ministry. And her spark hasn't diminished one bit in her retirement. She and I often chat about old cases and our glory days. No offense, but it's nice to get away from the students and converse with someone who's familiar with my legacy. When were you the Minister for Magic? Over 100 years ago. 1733 to 1747, to be precise. The stories I could tell you. Didn't have the chance to do all that I could. I was in the midst of reforming Askaban when my life was cut short by dragon pox. I was Macigép, üdvít jó szokatáson, nem jól telik eddig a 7 és 20 szokatáson a streamhez. I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there soon, I hope. Prisoner of Love. Oké. Valaki akar-e tőlem még valamilyen másodlagos questet kérni? Itt nincs. Ott viszont van. Most van egy másodlagos questünk még. A Hospital Wingben még nem voltunk fönt. Nagyon-nagyon szépen köszönöm Evans ezt az iszható subgift bombát, köszönöm nekik a cheert és aki hozzájárult a hype trainhez, nagyon szépen köszönöm a támogatást, srácok. Ja. Evans még nem ért véget a csengés, szóval nem köszöntem meg elégszer. Random vízhang. Ezt még nem vettem volna föl. Pedig én nem úgy érzem, hogy ezt fölvettem.
Csoda. Pedig úgy emlékszem, hogy ezt a részt felvettem. Lemket. Incendio. 38/50. Az is lassan haladunk. Revelio. Ugye? Mi? Az oda bent lenne, gondolom én. Igen, szerintem oda bent van a falon keresztül. Mi? Van még egy kulcs. Oké. Okay. Revelio. Oké. És ott van bent az egyik lap. Ugye a zárt ajtó mögött, amihez nem kaptuk meg a csodálatos kulcstörőt. Viccesen egy ilyen, nem tudom én, erővágóval mászkálnék, hogy a franc se fog varázsolni, klokk. Lecsapkodnám róla a cuccot. Még nem. Még nem ért véget. Oh. Nagyon szépen köszönöm még. What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in charms class. Okay. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? Tetszik, hogy a vékony rostész sávon keresztül látszik a maszkom, tehát hogy így tökéletes. Brilliant. Örülök, hogy van egy vért, amit hordhatok. Summoner's Court. The ever-changing game. Akio. Á, értem. Ó, hogy ezek így bounce-olják a labdákat. All in the wrist. Akio. That was one for the ages. Akio. Nothing to it. Revelio. Akio. I'll let you have that one. Akio. Try to beat that. Lucky shot. Well done. You beat me. Okay. Bit of good luck, that's all. Come now, Leander. There's no need for that. Fine, you're good. Better than I am, at least. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better. I suppose you're right.
I'll let the others know that your metal's been tested and that you passed. Oké. Jó, Summoner's Court Matches. 25 szintűek vagyunk. De még nem vagyunk. A fenébe. Már azt hittem, hogy szintet léptem. Jó, azt mondja, quest. De hol állunk ebben? 10/16-on vagyunk. Jó, akkor ennyi. Megyünk erre tovább. Nem mondtam neki az őszinte igazságot, hogy béna. Ivens, te egy nagyon-nagyon kedves ember vagy. Nem is értem, hogy... Nem, a World Mapra menjünk már, kikönyörgöm. Legyünk szerencsések. Oda kell mennem. Ott van egy új quest. Ghost of Our Love. Jó, akkor egy pillanat. Megcsináljuk ezt a másodikos questet gyorsan. Pár óra is meg leszek vele. Jó. És utána neki mondjuk a másiknak, mert robot még egy csomó másodikos questet, és azokat is csinálni kell. Tehát javazóból is nyílnak meg spellek, nem tudom. Van egy elveszett lap. De most nem ezzel foglalkozunk, lapot tudok szedni akkor is, amikor... Nem tudom, mire kell a Moonstone, de annyit szedtem már össze belőle, hogy ennyi elég lesz. Nem akarok az úton menni, át lehet menni az erdőn is, nyugodjál meg. Megnyugszol. I should investigate. Revelio. Végre lement már valami innen. Revelio. Na jó. Levioso. Accio. Revelio. Utálom, hogy a tabon van ez a vack! Át kell állítanom. Komolyan mondom, elfelejtem folyton, hogy mindegy. Már kőbőrünk van egy ideig. Lumos. Revelio. Incendio. Levioso. Incendio. Amúgy azt sosem tudtam megérteni, hogy ezekből hogy gyűjtöm össze a halál bűzét. Incendio. Nem az, hol el innen azzal a pókhálóval. Igen, jobb vagyok a golyókkal való játékban, mint ők. Valóban, Ogera. Sokkal jobban értek a golyókhoz. Nem tudom, miért oda fönt levegsz, de biztos. Revelio. Na. Komoly. Gyere ide. Accio.
Ó, te. Erre fel tudunk mászni? Nem. Amúgy erre fel tudok egyáltalán mászni? Nem. Jó, akkor majd egyszer összerájuk, hogyan kell azt megcsinálni. A castle must have been quite stately in its time. Revelio. When you have a cloak like yours. Accio. Incendio. You're going to regret that. Levioso. Impressive. You will pay for your deeds. Levioso. Revelio. Incendio. A Merlin feladványt nem tudjuk megcsinálni, mert nincsen olyan levelem, ami kell hozzá. Ó. Oh. Olyan oda fölmászni valahogy. Ezt ki lehet húzni? Aha. Nem pedig erre kell körbe jönni. Ahogy megyek föl? Incendio. Revelio. Aha! Megvan a följárat, amit borzasztóan eldugtak, tudom. Uff. Hát a loot akkor is ott marad. Oké, a lootért majd visszamegyünk, hogyha rájuk hogyan oda fölmenni. A legtöbb dolog az úgy van, hogy a lootért majd visszamegyünk. Hogy látom, ott van egy ilyen kocka, amit talán el tudunk vinni, de az oda fönt fog kelleni. Eight legs is Revelio. Lumos. Incendio. Ow. Accio. Levioso. Incendio. Azt hittem, hogy ott azzal lehet majd valamit csinálni, mert le kell onnan égetni a helyt, de nem. Ja, értem, ott nem tudsz megkapaszkodni, csak ott, ahol olyan rész van. Értettem? Én vagyok az ostoba. Nem minden falon lehet ám megkapaszkodni. Mondjuk teljes vérben vagyok, az is csoda, hogy egyáltalán bármit fel tudok mászni, és a... Nem állsz le, nem kell lemásznod, köszönöm. Ez az. Új ruhát kaptunk, ami egyértelműen látszani fog, hogy mi van rajtunk. Ez az. Revelio. Azt kéne levinni onnan. Tudjuk azt onnan vinni egyáltalán. Fogok rájönni. Levioso. Accio. Levioso. Visszalövegett a helyére. Hát szuper.
Pillangók. Hirkel választhatjuk a farkast, és ezért megnyúzódik. Itt. This place has seen better days. Hallottam ám a hangot. Revelio. Revelio. Van valahol egy barlang. Nem. Örökké ezt fogom csinálni, és nem fogunk soha se eljutni, szóval... Haladunk. Van a teljes cica. Meg a csapatmunka is. That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. Stop right there! It isn't Laura Treadwell's guardian angel. Hard to pin down. You. Some of those. That will warm you up. Done. Never. Let's see you survive that heat. Leviosa. What are you, shy? I've seen more courage in a fall-off. My young friend. This has become personal. It's shameful what you've done to helpless beasts. Revelio. That's one crate in hand. I only need one more. Légy szíves. Még 1000-re kell menjek? Oh. Bizonyára viccelsz, bolondozol. Incendio. Ez a Merlin puzzle. Még 1000-re van a következő rész. Oh. Jó, hova akarok menni most én? Oda! A halál tökére szó szerint. Na jó. Tetszik ez a quest. Átküld az egész világom. Could it be a Merlin trial? Your life ends here. Shut up. You're the little son that saved the Treadwell. What have you done? You die for that. That will warm you up.
Revelio. Jó. Nem tudom kiengedni, mert még nem értek az a varázslathoz. Ennyire egyszerű. Revelio. Valakinek a random házába bemegyünk. Bevesszük waypointnak. Hello. Do you have anything for sale? Hello. It's not often I see Hogwarts students here during the school year. I'm Priya Treadwell at Én éppen gyilkolok. and I sell a variety Én kijöttem megölni pár embert. What do you have for sale? Let's have a look, shall we? Jó, nem árul semmit, ami érdekelne. I didn't think I'd be the one doing the buying. Asylum Mask! Lehetek Hannibal Lecter. Tökéletes. Nagyon jó. Itt mentünk 6000-re. Ez biztos... Tudom, egy tiszta élmény volt, hogy elköltötted a pénzemet a baromságaimra. Revelio. Én lennék ebben a világban, akit nem érdekelne, hogy... Elméletileg itt nem tudták át használni, semmilyen technológia, ami komolyabb, mint egy mechanikus óra nem működik itt. De számszerűen tudsz használni, ugye ezért használja elméletileg ugye a Harry Potterben is a Groundkeeper a számszerűját, ugye a vadász számszerűját. Elméletileg más nem fogsz tudni itt használni az alap lore szerint. Tehát vannak olyan helyek, ahol tulajdonképpen le van tiltva a technológiád. Nem fog egyszerűen elsülni a puskaporod, for reasons. Mondjuk az egy kérdés, hogy vajon a flinta az működne, amikor az is puskol, az a lőporod. This looks intriguing. De az mechanikus. Hát, ja, csak a... Nem, miért van itt még egy quest? Revelio. Hol van ez? Nem? Jó. Egy Merlin Trial. Pedig ott egy másik, itt van még egy quest. Mindenkit utálok. It must lead to something grand. Revelio. Az a kecske nem szarakodott. Azt mondta éhes vagyok, az is szívfejelte a házat. Fogok eljutni a rendes questek. Mit akarsz? Excuse me, madam. I thought I heard you say something. Ez az öreg Nili questet szeretni fogod. Talking to myself again. I find myself to be quite the engaging conversationalist since my husband passed. Madam Althea Twiddle, pleased to meet you. Miért lettél jobb beszélgető partner, után meghalt a férjed? Might be interested in this. You young people love this sort of thing. Aha, mit? Often ruminated on the mysterious statue just outside our hamlet. Some sort of archaic puzzle involving vases, he would insist. I stumbled upon it today when I had a burst of energy and extended my morning constitutional a bit longer than usual. An archaic puzzle. Sounds fascinating.
You see, I suspected you'd be interested. Nem vagyok jó a And wait puzzle-ökben. till I tell you about the rumors surrounding this particular puzzle. Mindenképpen. My husband Greville insisted that solving the puzzle would reveal a magical challenge of sorts. Ajaj. The man was intrigued by everything. Ez azt jelenti, hogy most kapok egy új másodlagos gyűjtögető questet? Perhaps you could take a look. I'd be rather interested. Amúgy nem tudom, hogy tudjátok-e, de a tóban, ami a Hogwarts mellett van egy óriási polip. Where can I find this statue? It's not far from Irondale. It's down by the shore, near those old ruins. You can't miss it. If I happen to see it, I'll have a look. Ah, the spirit of youth. I do hope you'll be able to solve the puzzle. If not for me, then in Greville's memory. Én mindent meg fog tenni. Evasive maneuvers. Egy váza és nagyon jó. Csak én mondtam volna a legbénább szóviccemet. Looks rather dark in there. Never stopped me before. Ez egy igazán nehéz puzzle lesz. Igaz, az a baj, hogy alábecsült, hogy mennyire vagyok hülye. Én komolyan ezt érzem. Tehát, hogy... Revelio. 20 darab váza. This looks like the statue Madame Twiddle mentioned. Why are there so many vases around here? I suppose I should try to find all the vases. I think there should only be a few more vases. Incendio. Revelio. Igen, nem fogom mindent bentről látni, úgy látom. Nearly finished. One more vase. Evans, nekem egy puzzle-t ígértél, ez nem puzzle. That's it. I should tell Madame Twiddle about what happened. És mit kaptam ezért? Battle Ó, hogy egy trollal kezdünk. Jó, akkor... Dobálj meg a saját köveddel.
Légy szíves, dobáljál meg a saját köveddel. Jó. Oké. Should think they felt that in London. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. You won't be able to stop Ranrock's Incendio. Levioso. Fuck you. Incendio. Levioso. This doesn't hurt. Enjoy suffering, do you? Levioso. Incendio. Levioso. What are you doing? Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Your blood's on Ranrock's hands. Wave 4! Nagyon jó. Incendio. Mi a... Mi? Pillanat, mi történt? Hello? Mi a... Oké. Nem ezt akartam megnyomni. Levioso. Incendio. Accio. Levioso. Accio. Incendio. Bazzeg! Nem ezt akartam benyomni!
jó volt. Final wave. One less human to worry about. An intruder! We're a bit of dying, aren't we? Két troll. Aha. Are you sure? Much too slow. Hol van? Jó. Á, francot, jött még egy. De bazzeg, dodge-oltam. Jó. Jó. Nem a trollhoz dodge-olj be, légy szíves. Oké. Jó, még egy megvan. Jó. Áú. Ó, de jó, és följöttek még ketten! Ó, nagyon fasza! Aha. Hogy? Szuper. Nem az, aki jó volt, nem őt akartuk becélozni, mindegy. De utálom, hogy tudtok. Ó, de jó, hát gyere le onnan azonnal! De bazzeg, hát miért vagytok 16-an? De rémrehed irritáló ez a feladat. A legnagyobb bajom az egésszel az amúgy. Maradjál le onnan. You've been paying attention. Is that the best you can send? Jó. De ide. Nem azt akartam megkiózni. Jó. Oké. Szuper. Kettő.
De... Egyelek meg, bazzeg! Rest easy, my large friend. Na jó, örülök, hogy elszállt közben a Twitch. Hello Laci, üdvözlít juszrakozást, neked remélem jól tett eddig a heted, és igen, lehet Hogwartsos rewardot kapni, hát jó ízű volt, mert se lesz start. Nem. Miért restartolnám, Victory volt. Nem is néztem, hogy mit kaptam érte, mindegy. Hát a healing potionunk az elfogyott. Most ez nincsen meg, vagy most mi van? Nem értem. Oké, és most ez... mindegy. Amúgy elnézést kérek, mindegyitől elszállt a control stream. Nem tudom mi van. There's no telling what lies in wait for me in there. Látod, az a baj, hogy neked upgrade volt, miközben én trollok ellen harcoltam. Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle. Oh, really? How exciting! Az biztos. Yes. I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue. Well done. Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional? Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue. Jó, és akkor... Quest... As kidnapped cabbages. Hát az a baj, hogy nem igazán kapsz vele semmit. Vagy nem figyeltem, hogy mit kaptam a végén. Mert nem odafigyeltem, hanem arra, hogy megint elszállt valami. Nem értek, hogy mi történik. Úgy, kicsit a Twitch ma hülyéskedik. Nem csak nekem, és nektek nincsen vele semmi problémátok.
Nem semmit, hogy vállalom meg, hogy ilyes gyerek voltál. An intruder! Revelio. Hát ott még Evans sem tudja. Wonder if I'm safe to explore in there. Incendio. Revelio. Cursed fiends. Stop avoiding me! I'm a stop! I don't think you know who you're dealing. Your acrobatics will only postpone the inevitable. I won't rest. Ow. Dead. Hogy mondtad? Ranrock has fooled you all. To your demise. Revelio. Semmi gond, te megöld őket, és kapsz tőlük XP-t és pénzt, ennyi. Up for a bit of dying, are we? I can see why Velcro. I got killed hiding out in the temple. They must have been I didn't quite finish. Incendio. Oh, that was meant to be. Losing your spot. Incendio. I will make it. Revelio. That's all the crates of Chinese chomp and cabbages. We'd better go and see Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft. Hogy ezt ide kell hoznom ráadásul. Szét. Az a baj, Ogera, hogy amikor megkaptam a diszármot, nem figyeltem rá, hogy hogy kell, és nem tudom, hogy kell csinálni. Konkrétan ez van. How nice of you to stop by. Jó van.
Revelio. Azok kristályok a falon. Oh, you think you're so clever. Incendio. Levioso. Incendio. Ugye megpróbálok rájönni. You only have run. Hát, hogy mondjam, ha nincs szükségem a varázslatra, azt mondja, nem. Olyan miben lehet az? Eltűnés. Ancient Magic. Ugye? Ez meg volt eddig? Ez. Aki jó az. Ő lenne az, amire szükségem van. Most már ezt is tudom. Szuper. Nem vagyok vakas, segít. És senkinek nem mondjátok el. Revelio. Igen, hallottam, hogy ott van egy cucc. Mindjárt foglalkozok vele. Seems a pleasant enough little place. Hello there. Do you have the special delivery? Hello, Mr. Ndi? Eddie Thistlewood sent me. Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping Meg, így van. I have them right here. Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. The same foul curs who, I'm willing to guess, intercepted them in the first place, along with Rookwood's lot. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help. Azt mondja. What do you have for sale? At last, some reinforcements. Hopefully this is enough to thwart the goblins. A pleasure doing business with you. Now, if you like what you bought, be sure to come in and see me again. Have I mentioned your welcome to stop? Anytime. Nice to see you again. Nice to see you as well. How can I help you? Ja, a karakterév az... Az ilyen. Túl gondoltam. Annyira komplex. What are we in the market for today? Nem tudom, miért öregednél meg, hogyha ezzel játszanál, de megértem. Have I mentioned you're welcome to stop by anytime? Igen, ezt már mondtad párszor. Most pedig kirablom a lakásodat. Köszönöm a lehetőséget. Végre kerestél egy kis pénzt. Azért az vicces lenne, ha bent lenne a Skyrim mechanika, és a régi OG Skyrim mechanika, hogy ugye fogod magadat és eladod a cuccokat a kereskedőnek, majd visszalapod a pénzedet. És megveszed a cuccokat a kereskedőtől, és visszaveszed a pénzedet.
Fene. A kedvenc páncélom. Na jó, nem. Nézzünk ki normálisan, mert a hülyén néz ki. Lehet köpenyünk is. Na jó, nem. Kicsit szép akarom a kinézetet, mert bár poén, de nem. Nagyon-nagyon kicsinálja az agyamat. A sapka. Valami normális sapka nem volt. Ez egészen jól nézett ki. Ja. Igen, ez ebből pedig... Ó, igen. Gyönyörű. Ez jó lesz. És... ebből... Amúgy ez annyira nem rossz a sál. Igazából ezt megtudhatjuk. Legyen fekete. Úgyis ennyi sötét van benne. Jó. Na. Normálisabb kinézet aktiválva. Szár mögött van. Nyolc per 8. Így. És akkor meg vagyunk ezzel is. Szuper. Mehetünk vissza végre a főküldetésünkért. Remélem senki nem akar tőlünk semmi extra marhaságot behúzni. Nem. Nem. Nagyon jó. Már csak ez van hátra. A mappot ne zárd be! Hogwarts. Csak nem is oda kell, nem is Hogwartsba kell mennem, hanem... Ott meg van egy másodlagos quest. This must be the place Minister Diggory mentioned. Helen lives around here somewhere. Sajnos, Evans, én egy ilyen igazi szörnyű ember vagyok. A map. It doesn't appear to be... My sincerest gratitude. Egy híd, ahol 2 gyertya van. Pillanat, és azt mondta, hogy Lumos fog nekünk kelleni. Nem ez kell, mennyi nem. Ide a Lumos. Lumos. Van valahol még híd itt? Hol vannak itt hidak egyáltalán? Gondolom abból egy csomó van. Ott is van egy... Jó, akkor ez a quest az megy a szokásos megkeresni valók sorába, és majd egyszer foglalkozok vele. Gyünk vissza rendes questet csinálni. It's like a place right out of a storybook. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. Ez volt a fő questem, nincsenek döntéseim. Madam Thistlewood, I met your great uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Askaban. It was in large part Jó rögzítőszakozást kívánok, remélem jól tűnik eddig a 7. streamhez. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect.
Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Askaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Askaban, she's a shadow of her former self. Vajon miért? She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. Ez nagyon jó. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. Most elfog, mint az Askaban-ba? What a horrible story. If you think I can help, I'll come with you. This is wonderful news. You are to be commended for your kindness and bravery. Fortunately, being a retired Aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Valamiért rossz érzésem van. Fölírnám valahol, hogy rossz érzésem van. Eltenném egy papírra. Wretched, vindictive girl, that one. Apollonia claimed that Anne threatened to kill the boy after he broke her heart. The Black family's power over certain people in the ministry, along with the fact that Anne is Muggle-born, sealed her fate. Vion, a lényeg az, hogy ha a többség egyetértett valamiben, akkor az jó. So, never was the brightest girl, and that lack of wit proved to be her undoing. I half suspect Jackdaw and Apollonia were merely toying with her. Who could have known he'd end up dead? She's not held up well in Askaban. In some ways, she blames me for not proving her innocence. I'd like to clear her name if we can. És igazából egy kicsit segíteni a bűntudatodon, ugye? Tehát, hogy így azért értem, hogy megmentünk valakit, de neked is jobb lesz tőle. Where do you think he went? I have no idea. Evidently, he was always a bit restless, going on and on about adventure. If I had to guess, he tired of Scotland and is somewhere on the other side of the globe by now. Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. Egy nyúl. That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. Do keep your wits about you. I never thought I'd see the inside of Askaban for myself. Nasty Dementors. Not even I could convince the Ministry to send them off. There's no need for such monsters. Honnan tudod, kihez jöttünk? Az az ember gyanús. Na. You don't scare me, they teach you so little of what you should know of. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. Who's there? Why torment me further? No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there?
Who speaks to me? A vörös bosszúálló vagyok. Death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in upper Hoggy Field. Are you saying that the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield? Hogsfield, ruins house, a vault concealed. A vault? Örülök neki, hogy attól, hogy meggyőző, hogy elkezdtél rímben beszélni. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Ellen, no, you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne? A halálos karmolás jutszut használta, vagy mi a tököm történt? Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... Once I get, és így elteleportált. But Madam Thistlewood, All right. I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. Nagyon jól beszélgettünk. A francon ott. Ja, infected hülyék. Hogy? Incendio. Au. Accio. Incendio. Au. Tudod mit? Kap be! Rebellion. Hű, arra nem megyünk. Evans, ebben a játékban senkit nem zavar, hogy önöket gyerek az, hogy figyelj ide, mit szólnál hozzá, hogyha elmennél megölni indokatlan mennyiségű goblint, amúgy hogy vagy? Tehát, hogy így konkrétan senkit nem zavar az, hogy így ez a... Hogy mondjam el, tehát bemész egy órára. Nagyon fontos, Defense Against the Dark Artot fogunk tanulni, nehogy véletlenül valaki bántodjon titeket. De amúgy mit csináltál az elmúlt 2 napban? Ja, míg nem voltam órán, elmegöltem vagy 50 embert az erdőben. Amúgy minden rendben van. Tehát, hogy a karakternek konkrétan nem ment el még az agya a mészállásra, amit leművel, az zseniális. Wonder who lives here. This could prove dangerous if I'm not careful. Vagy nyugodjál már meg! Mi fog történni, és megkarmol egy börtöntöltelék? Amúgy nem értem attól, hogy megágyult az, hogy a mérgezetlen rímben beszél, és miért van mérgező körme. Tehát, hogy így... Revelio. A Revelio. Rebellió. Ui! Ui! This must be the place Anne told me about. No one's been here for ages. Incendio! Lumos! Most te elégsz, vagy csak úgy néz ki, hogy elégsz? Lumos! Accio! Revelio!
Hagyj bolyom ki a hullákat. No, that's not it. Revelio. Ja, értem, azokat kell kihúznom, ami világít. Okay. Oh, it's done something. You couldn't outwit me, Jackdaw. Now, where's the clue you left behind? És erre amúgy hogy kellett volna rájönnöm, hogyha nem lenne a ravalióm. My dearest and well. Edge of the Forbidden Forest as soon as you can. Nagyon jó. A note from Jackdaw. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? I should investigate. Hát gondolom elmentek a sötét erdőbe, és ott várta a csajt, és megette a valami. Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw? I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves. And then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Biztos! Dare I ask? How is she? Az Askaban-ban megkattant. She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Askaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been traveling the world for years to mend my broken heart. Gratulálok. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. If you don't mind me asking, Hogy fejeztek le? How did you lose your head? I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do find yourself in a cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Helen mentioned Apollonia Black. Did she set up Anne to take the fall? Have you never met any members of the Black family? They can be rather vindictive. Once Anne showed an interest in me, Apollonia couldn't let it alone. That her own heart had grown cold simply didn't matter. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's likely to cause the most chaos. Found them on the floor outside the library where he discarded them. Not my luckiest find, all things considered. De hogy találta ő meg a... Thank you. Mi? I need to find those pages to help De nem a könyv el volt zárva, és csak egy ősi mágiához érte tudta megnyitni. Hogy talált meg a poltergeist? What? These rocks have seen better days. Hogy ide ad a következő questet. Mindenképpen kattintsak rá. Ja, jó, értem, mert nem mentem oda az erdő szélére, ezért még nem látom a questet, jó? Mindjárt álljon valami. Így van. Jó, oda tudok teleportálni, mert már felvettem egy csomó ugrást, akkor hát ha könnyebben megy. Amúgy nem akarok segíteni bántani, de ez kemény ítélet, tehát így hallod, úgy sejtjük, hogy te vagy a gyilkos, ezért örökre börtönbe zárunk egy halálnál rosszabb helyre. Van valami bizonyítékot, hogy én öltem meg? Az nincs, de biztos a helyet végig oda bezárnánk, és ez a...
Levioso. You're gonna regret coming here. Incendio. Incendio. Expulso. Your luck. Levioso. Accio. Incendio. Revelio. Szerintem nem írt még nekem senki, de mindjárt megnézem én neked, amire akartam bejönni. Hát ott még senki nem írt bugjot. Meg azt írja ott a játék a jobb sorokból, hogyha bugjot ír valaki. Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It would take the patience of a Hufflepuff to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Kitalálom, ha másik hát meg akarok I valamit shall kapni. lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Miért van az, hogy az összes szellem az egy ilyen igazi naplopó tök? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Ne liheg ki a nyakamba. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Bele a pókokba, értem. Yes. You know, the closer we get, the more I remember. Accio. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Haladj. Revelio. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Sziasztok, gurulóbi gyulák. Lókentaurok. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is, just as Jackdaw described. Incendio. Intramuros. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Expelliarmus.
What an unfortunate disappointment! Incendio. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Igen, ilyen meghalt mindenki. Christmas üdítjük jószrakozásnak, de mi volt lehet eddig, csak a streamhez. I wonder how big this place is. Revelio. Hát figyelj, én nem akartam semmit csinálni, a pók akartak engem megenni. Levioso. I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. Igen, mindig más idő alatt ment el. Impressive. That must be where all this... Valóban impresszív. Someone didn't want casual visitors down here. Revelio. I wonder if any of my spells will help me through this. Incendio. Revelio. Itt another enemy with high direct potion. Nem lesz veszítő. Jó, defeat all enemy power. Se jó. Ow! Royal Chinese Fireball Scarf. What? A nemes kínai tűzlabda. Ez hogy néz ez ki? Ez sem néz ki annyira rosszul. Értékelem. Sokkal rosszabb, és azt hiszem az is. Van. Szuper. Köszönöm. Sajnos nem túl jó a hetemkor ezek ezt nem jobbulást kívánok, bármi is a probléma, remélem semmi komoly. Platform ought to be able to float straight to me. Levioso. Yum. Incendio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Accio. Aha. Hát biztos... Erre nem voltam teljesen felkészülve. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Revelio.
Ja, ott van fönn még egy. Azért túlzásban első, hogy az el van dugva. Az nem jó. Hát a tükrözés az kellemetlen. Remélem nem lesz semmi komoly, vagy ha igen, akkor... Vagy hát nem is komoly, de hogyha valami gond van, akkor egyszerűbb megoldás lesz rá, ami annyira nem kínoz meg téged. Revelio. Revelio. Hát jobbulást kívánok mindenképpen. Remélem semmilyen komoly dolog nem lesz, és valami egyszerűen meg lehet oldani. Revelio. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. Incendio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well tell myself this. Revelio. Incendio. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Incendio. Lehet, nem tudom, amúgy simán lehet, hogy akkor kellett volna ráugraniuk, vagy lehet, hogy egyáltalán nem kellett volna ráugraniuk. Látjátok ezt a szimbólumot? Ez az ősi mágiának van ugye ez az ilyen csavart jele. Érdekes. Incendio. Expelliarmus. Ne azt! Incendio. Revelio.
I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Igen, szerintem az egész egy csapda, ahol most jöttünk be. De nem baj. Most nem kell belemennünk. Amúgy és semmi üzletünk nincsen arra, hogy ez az a srác, hogy egyáltalán akit mi keresünk. Tehát, hogy így... Ő azt mondta, hogy amúgy ő az. Valóban? És erre milyen bizonyítékot van, mert szerintem semmi. Ki arra felé kell mennünk, akkor mi erre megyünk. Szerintem nem jutott be soha ide. Most már... És abban sem vagyok biztos, hogy egyáltalán ide akart jönni. Szerintem elképzelése nincsen arról, vagy elképzelése nem volt arról, hogy hol van a... Ki onnan húzni? Most sejtem. El kell odáig manőverezni. Értem. Az elején azt hittem, hogy csak azért nem talált meg egy csomó mindent, ugye, mert nem ment arra. Viszont itt ezek konkrétan nem csak, hogy útban vannak, hanem egyszerűen lehetetlen, hogy ne jusson oda hozzájuk. Ne a... hogy a száradás szárítson meg. Revelio. Accio. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Mondhatni semennyire nem volt mindegy. Amúgy nem igaz, hogy nincsenek ilyen szirénák a fejedben, vagy valami nem stimmel. Gyertek, pókincák! Jó. Két matriark! Jó, nem keltek ide. Farewell, monster. I can only imagine how the spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Aha. Pontosan így van. Biztos azóta lettek sokkal többen, mióta Jack erre járt. Hogyne? Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Okay. Igen, az aranyberakás nélkül biztos, hogy nem volt jó ez. Tudja, hogy nem járt erre. Tudja, hogy nem járt erre. 1000%, hogy sosem volt még itt az a srác. Na mindegy. Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Tehát eljött idáig annélkül, hogy kijutott volna bármit.
Hát ez nekem baromi gyanús. Na jól van. Biztos, hogy a szobrok nem fognak ránk támadni, ennek örülök. Biztonságban vagyunk. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Incendio. Revelio. Accio. Incendio. Levioso. Expelliarmus. Jöttek a kardos kollégák. Nézzük, hogy mennyi HP-d van neked. Oh. Simán kibírsz egy Ancient Magic-et, jó? Oh, duplázunk egyet végre. Nem? Ki gondolta volna, hogy ez nem hat rád? Viszont ez hat rád. Long lesz egyszer. Hopp. Jaj. Expelliarmus. Levioso. Incendio. Expelliarmus. Long. Revelio. Amúgy dobhatnátok ti is valamit, mondjuk egy kiló pénzt. That's unnerving. What's happening? Mi a szokásos? Az Ancient Magic hív minket, és tudunk egy kaput nyitni. Igen. Itt van a csodálatos kapunk. Ahogy nem azért, hogy nem vette észre az óriási kardot fogó kőszobrokat? Vajon mi fejezett le téged? Oh no, the room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? Gondolom az Ancient Magic tart minket egyben. Azért van ez így kitalálva, hogy akinek nincsen Ancient Magic, gondolom az megdöglik. És meg kell várni, míg fölmegy teljesen, és aztán mehetünk tovább. Nem vártál eleget, 3 perc még nem telt el, nem fulladtunk volna meg. Amúgy egy sima varázsló nem tud magának vízlégzést adni? Oh. Nem akartam körbenézni, nyugi. Ez 4 kép, vagy ezek kabolyanok képek? Kérlek, játék, ne vedd el a kontrollomat, hadd csináljak még valamit. Can it be? Á! Majd mindjárt beszélek veled, nyugodjál meg! Revelio. Hogy nézzek körbe, hogy van-e valahol loot. Ne suttogjál már a nyakamba közben! Gondolom a többiben lesz a többi professzor. Gondolom. Ali! It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham. I am indeed.
I must confess that I am surprised to see someone so young. Hát lehet jön, de nem tudom. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our Különben nem lehetnék itt. To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with Hát persze! Confused, sir. Why is this Mert gondolom a többieknek is meg kell találni valamiét, hogy ők is beszélhessünk. Once the book has been placed on the pedestal. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Very well. I'll retrieve the book right away. Hogyan? A minisztériumban van a profnál, ha csak a prof nem jött vissza ex machina módon az épületéhez. Your connection with ancient magic has unlocked talent! Ez az! You will receive 1 talent point each time you increase your wizarding level. You have new talent points spending. Nagyon jó. Talent. Azt mondja, you have earned talent points. Van 22 talent pontom. Wow. Spells, dark arts, course, stealth, room equipment, vagy room requirement. Van. Na jó. Oké. Purchase talents with your talents point. You have gained. Mi ez? Venomous additional damage and break shields. Oké, király. Level 22, és nem tudom. Must be able to use focus potion to unlock this talent. Oh, értem. Stromság. Maxima potion. Marhaság. Nem érdekel mi ez. Endurance potion. Nem. Invisibility potion. Az sem annyira érdekel. Chinese cabbage. Ez az. 2 cabbage-et dobok egy helyet. Micsoda dolgok. Stealth. Enemies obviously reduce. Igen. Allow you to sprint while using. Izé. Nagyon király. Oké. Por. Meg tudok nyitni még egy acquire. Szuper. Nagyon jó, kérem az összes plusz cuccot. Mind megvan, mi ez itt. Oké, többet healelünk. Szuper. Oh, hello. Végre. Ancient magic throw catches and throw disarmed enemy weapon. Tehát ha disarmolok rögtön, akkor a fejét hozzávághatom. Oké. Oké, ezt tetszik. Mit jön? Hát ez is fasza. Basic cast mastery. Basic cast input reduce. Na, nagyon jó. Ez mi ez? Increase the range of valami. Nagyon jó, még többet healelünk. Ez végre milyen szinten kellett volna megérkezni? Hát marhasság. Nagyon jó. Jó. Ez jó.
Jó. Ilyen. Jó, hát a kort azt eléggé... Jó, maxoljuk ki. Kész. Legyen meg egy valami kimaxolva legalább. Azt mondja, Dark Arts. Yes, dealing damage to cursed targets, inflict damage to all cursed targets. Aha. Purify has effect, has the same effect as a curse on enemies. Cursed enemies take increased damage. Jó, akkor viszont föl lehet venni. Experiarum has the same effect as curse. Jó. Dealing restore some of your head. Lifesteal! Még lifesteal! Nagyon jó. Mi van itt? Curse effects remain on the enemy for a longer period of time. Tökéletes. Mindenkit meg is áll. Spells. Nagyon jó, mi ez itt. Unleash the ring of flame arány. Tökéletes. Hogy mindenkit húzunk. Igen. Még. Nagyon jó. A levitációt gondolom mindenkit lebegtet. Így van. Kell még talent. Alig van talentpontom. Szuper. Azt hittem nem lesz, hogy itt talentem, ameddig nem jutunk oda a dolgokhoz, de... Amúgy a hullát ott hagytuk, ahol a... mindegy. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? What are you up to now? Örülök, hogy itt van egy B-pointunk. Revelio. Az egy ilyen... viszont most már tudok olyat csinálni, hogy azt mondja... Ez itt lesz a gombat, azt mondja, oda egy olyan, ide egy ilyen, ide egy ilyen, oda egy olyan. Biztos, hogy így legyen. Nem, ez átjön inkább oda. Akkor ez ilyet még. Az maradhatott, az is maradhatott. Dadadadam. Dadadadam. Lenyúltam a cuccaidat. Revelio. Incendio. Szuper, most már tűzgyűrünk is van. Noise. Back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies. Gyere ide. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Ott van a hülye béka. Revelio. Ja, oda békával kell bemenni. Értem. You need to learn Depulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Oké. Először még a kedvenc Herbál tanárnőmmel kell találkoznom. Jó. Revelio. Úgy valaki nem akar megtanítani lopni. Mármint kölcsönkérni. Ez is zárva van. Jó, még egy pár. Arra felé hallom.
Merlin. Revelio. Ja, level 1-es lock. Oké. Szeretnék megtanulni az árnyítás művészetét, főnök úr. Minden ajtó zárva van. Na, azt mondja. Mi kell most nekünk? First Professor Assignment. Acquire and use focus potion, acquire maximum potion and use them simultaneously. Super. Okay. Go to flying class. Nem. Először el kell mennünk Hogsmeade-be. És onnan is... ott van még egy másodlagos quest is. Conjuration Spellcraft, azonnal adjad azt ide, most azonnal megtudjuk, de először ide megyünk. Utána elmegyünk a Conjuration Spellcraftért, megcsináljuk a spelleket, ne kapunk az ellökős spellt, ne kapjuk azt a spellt, minden spellt megkapunk. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. A wise decision. Thank you. Ugye kell nekünk, mit mondtál? Egy fókusz? Jó, 500-ba kerül. Köszönöm, nagyon jót vásároltam. Viszlát. Atyám rád ment, Jézuskám. Revelio. Kocsmárosság. Hello, te ki vagy? Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine, Willardsey, charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? Imádok pillagokat követni egy halálos erdőbe. Ez az egyik hobbim. Hogyne? Már most megyek. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me. Szerintem neked több eszed van, mint nekem. Ez a különbség. Kövessük a... Már nagyon örülök neki, hogy azt megtudtam, hogy a Forbidden Forest-ek a szélén vannak. Kifelé menet... Thompson Scroll kell nekem? Ez kell nekem lentről. Ő árulja a széket. Alé. 2005-ös. Nothing like finding just the right thing, is there? Adj nekem egy ilyen 1002-es. Ó, még ott van egy 3000-es. Nem baj. Let me know if there's anything else I can do to help. Vidd le az áraidat. Na mindegy. Hogsmeade, here I come. Most megyek kifelé. Nyugodjál meg. Sírkékek. Mondják neki a világról. Ó, mi van ott? Hello? Incendio. Jó, már csak 2 darab
Duel challenge van hátra, és meg leszünk minden valami jóság. Hopp. Hopp. Ott volt egy Merlin Pro, amit megcsináltunk volna, mindegy. Tudom, hogy a pókos dolgokat, azok annyira irritálóak. Incendio! Revelio! Én nem tudom, mit csináltad, biztos. Ugh. Shame you're so foul. There they are. She wasn't making it up. Well, we've come this far. Miss Willardsey might get an answer about these butterflies. Köszönöm, hogy volt a őszket, jó pihenés neked. Revelio. Well, well. Look what we have here. Castle. What's the Revelio? Azt mondja, hogy... Hogwartsbe. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Oh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Hello, igen. Well, what happened? Did you find them? They led me into the forest and revealed the treasure. Oh, how lovely! I'm glad you were rewarded for your efforts. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the forest. Nah. For now, I'm happy simply knowing there's something so lovely to see, should I dare. Azt mondja, mi konkrétan itt a questem még egyszer. Tehát, acquire and use a focus potion, acquire maxima and edurus potion and use them simultaneously. Oké, akkor vissza kell menni haza a főző suli részbe. Hogwarts. Ugye először kezdjük az, hogy megnézzük, hogy itt van-e a herbál professzor, és leszedjük a növényünket. És újra planteljük, az az első, amit megcsinálunk. Utána... What? Ja, te beszéltél. Itt van. Hello! Hát, hogy ezt megint, hogy beszéljek vele. Látod? Nem tudok vele beszélni.
Mert nem adsz a questeket, gyűlöllek. Szívből. Remélem egy kiló takony szakad rád. Hát komolyan mondom, szóval beszéljek vele. Jó, akkor elmegyek beszélni vele. Azért nem tudsz beszélni vele, amúgy, mert nem adsz a questeket, te szutyok. És az Ocean Classroom. Hát de ez is. Beszélj vele, visszamegyek beszélve. Nem tudsz, mert úgy nem csinálod a questeket. Kösz, hogy visszaküldtél. Azt mondja, kell nekem egy Focus Potion, amihez kell nekem Flux Weed. Kell nekem egy Maxima Potion, amihez nem kell lótúró sem. Flux Weedem az nincs. Acquire and use a Focus Potion, király. Mi kell nekem még akkor amúgy? Ezt most csinálom, és kell nekem egy Maxima és Edurus, de csak ez a kettő kell. Azt mindig tudok gyártani. Tök jó. Nem, fókusz nem tudok gyártani. Tényleg. Jó, most emlékszem. Azt mondja... Eduruszt. Amúgy az kemény, hogy egy gomba és egy egész lenyúzott farkasbőr kell hozzá. Nem csak egy kis szőr, egy egész bőr. Steven, olyan jó Isten áldjon meg szeretettel. Ezt mondja, amúgy, ha ráérsz, beszélhetnél vele, amúgy. Na jó. Oké, kell volna szereznem Fluxweed-et. Fluxweed-en biztos, hogy nincsen. Az a kérdés, hogy mennyi pénzem van, semennyi valószínűleg. Szóval azt most ehetem is meg. Okay, szóval használnom kéne egy ilyet. Szuper. Nagyon jó. Igen. Szuper. Azt mondja... World map kell nekem. Flux. Collection. Növények. Flux. Nem. Was growing large pot. Oké, értem, hogy meg tudom venni, és nem tudok valahonnan szerezni, ilyet nem írsz le, hogy honnan tudom acquire-elni? Tök, azt mondja Hogsmeade. Magic Nap, menjünk el oda. Vagy nedd meg a potit. Egy fókuszpoti 500-ba kerül, nekem van vagy 20 pénzem jelen pillanatban. Egy csóró vagyok, mint a szar. Most vettem meg egy csomó mindent. Hello, be with you in a bit. A Fluxweed az 150-be kerül, a Fluxweed Seed 350-be. De még egyszer Fluxweed kell nekem, a biztonság kedvéért megnézem, amilyen hülye vagyok, elfejtem ennyi idő alatt. Azt mondja... Collections, Potion... Focus Potion Flux. Nem kell hozzá, jó. Let me guess.
You're after something. Nincsen 6000-em. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. A következő az lesz, hogy... Következő az lesz, hogy meg fogom venni a magokat. Hát többet költöttem szerintem, mint 1500, mert az egyik az 2500 volt, amit megvettem, szóval inkább olyan 4000-et költöttem receptekre. Oké, egy darabot gyártsad le. 60 szek. Sir, why do I need to complete these tasks again? Professor Weasley has asked that we all contribute extra time to help you catch up to your peers. And before I teach you to pulso, I must know that you are prepared to handle it. Attól meg bedrogozok előtte kombatdrogokkal, értem. Mindent értek főre. Blah, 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 blah. Incendio. Nem teljesen Vion, mert szerintem már egy olyan 10-valahány ezren túl vagyok, amiből csak a szoba dolgokat veszek onnan. Tehát lassan elfogyjon minden, még szerintem egy ilyen 8000 ott elköltés fog kerülni, és talán minden meg lesz. Oké, acquire-öltem egy focus spotit, és benyomtam, és szuper. Better the potion class during the day. What? Milyen frankó kis üvegcsét van? I completed your assignments, Professor. Kész vagyok. Good. You should be ready to learn to pulso. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about. Azért ellököm őket. Jó. Úgy lesz, hogy... Ilyet. Bent vannak azok. I suggest having a go at the Accio. Well done. I'm glad to see that you seem stubbornly determined to master your spellcasting. Oké. Kaptunk még egy spellt. Szuper. Ha valaki rám akar sózni még valami másodlagos questet. Itt nincs. Sincs. Ott sincs. Ott sincs. Sincs. És ott sincs. Szuper. World map. Ott sem sóznak ránk semmi. Arrafelé sem. Ott sem. És... sem. És igen, tudom, még itt nem voltam, de azzal a résszel nem foglalkozunk, ez nem létezik a térképen. Tehát igazából azt nem vettem föl. Hogy lehetek ennyire hű, hogy azt nem vettem föl, mindegy, majd megcsinálom valamikor. Jó, Hogwarts map, hol megyünk most? Quest. Mi kell nekem? Flying class, jaj, istenkém. Ne kapom végre a broomstickemet? Szuper. Oda... Oké. Igen, védőtűt jó szakozás, remélem jól telt eddig a heted, és jó szakozás kívánok a streamhez.
Inkább a mai napod, mert tegnap is voltál. Szóval, repülni fogunk. Who do you think will fall from their broom first? Everybody grab a broom and we shall get started. Igen. Én is így szoktam. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself. Majd megnyitom events. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. This is brilliant. The brooms are school property. Wish I had my I own want them broom. returned in one piece. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Persze, hogyne? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello! Nice day for a flight! That wasn't too bad. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Azért nem vett föl minket a sebesség. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. This is rather fun. Kétszer ilyen gyorsan mennék, még fanabb lenne. Na te, mi vagy? Te vagy az underground racer, vagy mi a fene? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. Yeah. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Hufflepuff like you might be interested? Ez volt a nitro, amikor gyorsan mentem. Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. So to speak. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it?
Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Mindjárt az Assassin's Creed is bejön. This concludes our tour. Let's hurry back. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Eltévedtem. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Akkor a pöcsömért büntetsz meg, te pöcs! Annyira fölbasz az oktatási rendszer. Vagy mondd azt, hogy szar vagy nem mondod. Jaj, milyen jót repültél, amúgy mínuszpont, mert pöcs vagy. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then? If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Madam Kagawa, about what happened in class. No need to discuss it further. Losing points for Hufflepuff should serve as a deterrent against future escapades. Now, Professor Weasley has asked that I teach you a few additional spells, so please keep an eye out for an owl from me. You're also welcome to drop by any time. Az a baj ezzel az egész pontrendszerrel, hogy te úgy gondolod, hogy engem, mint egy... How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Mindegy, nem akarok belemenni, hogy az az ötlet, hogy nekem azért nem kéne valamit csinálnom. Ott van még egy quest. Ez az a quest, ami ott van. Ez van 600-ra? Jó, akkor adjál pénzt. Askaban-ban. Hát, Gabriel nem én döntve, hogy milyen seprőm van, hidd el nekem. As soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Mindenki, hallod? Végre repültem egyet, és mindenki beszélgetni akar velem. Hello there. In the market for potions, are we? Nem, quest... Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts.
What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. I'd be happy to help with the delivery. Hat pénz van benne. No idea how grateful I Basszassad am. ide. Truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Mármint egy kis eszpionázsra is gondolsz, hogy esetleg lopjam meg őt, mármint szerzek információkat? Ugye a world map, hova kell mennem? Hát, persze, hogy oda kell mennem. Az egyedüli waypoint, amit kihagytam útközben. Igen, azt csinálom. Innen. Ott. Hülye béka van, azt nem szeretem. Let's have a look, shall we? Azt mondja. Mi az, hogy unidentified head item? Mi van? Én ezt megnyomjuk el, mert tudom, hogy azzal lehet időt váltani, hogy elteljen egy, vagy reggelből estébe menni. Revelio. Megtaláltunk még egy maszkot. Így. Incendio. Revelio. Then hot. Not sure how I'd fare in a little place like this. Always late, that Pippin. I had plenty of opportunity to prove them. How nice to see you, my young friend. Revelio. What do you have in store for me this time? Valószínűleg azt a valamit kell elvinni a körbe. That Pippin should have been here by now. Hol a kör?
Complete the tasks I've given you, and then meet me in my classroom to learn to find the severing charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. Revelio. Ott a golyó. Always leave that Pippin. Ezt be kell gurítani valahová, de hova? That Pippin should have been here by now. Igen, tudom, hogy itt kellett volna már lennie, de azt hova kell most elvinnem. Always leave that Pippin. Jó, figyelj. Itt van a potion, maradj csendbe. I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Unlike some vendors, I strive to keep my customers És ezért az, akik rossz minőségű cuccot? What? Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Ezért kaptunk egyel többet. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. Ez a nő, ez nagyon kellemes. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder Yeah, customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Érted, tehát bűnözőknek adsz el, te takolj szar! I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? What are we looking for today? Adok el neked szemetet. This will do just fine. Thank you. Köszönöm, cica. Segítesz. Miért segítesz, cica? I appreciate it. Na jó, valahol lennie kell egy cuccnak, amiben be kell húzni azt a golyót. Revelio. De hol van az a cucc? It's like a place right out of a storybook. Igen. Olyan, hova kell azt elvinni? Azt a golyót kell begurítani valahova. Nem tudom, hogy hova. Levioso. Accio. Depulso. Igen. Revelio. Oké, most beraktam a vástok közepére ezt a valamit. Depulso.
Revelio. I had plenty of opportunity. Repulso. Levioso. Repulso. Revelio. Ott van a túloldalt, jó? Repulso. That's that. Settled. Oké. És akkor vissza kell jönni leadni az infót, hogy megcsináltuk a delivery-t. Egyezném meg amúgy a faszi helyében nem szolgálnám ki a nőt. Azt mondanám, hogy jaj, invisibility potion kell, jaj, rossz minőségű a cuccom. Hát, akkor sajnálom, nem akarok neked rosszat, nem adok el többet. Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Loang. Very good. And did she cause you any trouble? I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. By the way, I found this book of potion recipes in Cambridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? Oh, I had no idea it was hers. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Potioneers Cap. 300 pénzt kaptunk, az egészen jó. Jó. Merlin only knows if that acromantula is the last of Arensha's spider problems. Ott egy új quest. Light test. Adott egy új questet. Gyorsan végigszaladok itt a környéken. Jó, megyünk, megcsináljuk a flight testet. Tehát, hogy kapunk érte egy professzionális seprűt ingyé. Örülnék, ha nem kéne a seprűt is kifizetnem, mert akkor biztos, hogy nem fogok egy rosszabbat megvenni. Hanem ki kell farmolnom majd a pénzt. Ah, new face. Wonderful. Revelio. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare yew-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance.
You said disrupted trade routes. Csak nem a goblinok voltak az arcodon. Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals are overtaking roads, threatening hamlets. I can fly safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back. No easy feat. Right then, back to work. Miért nem teleportáltál? If a particular broom takes your fancy, just let me know. Do you mind sharing more about your brooms? I've a passion for them. Every detail of every model. Take wind wisps, well known for their quality ash handles. U-weavers are rare because some fear flying them, likely to do with the U-wand's darker reputation. Then you have the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. What are we looking for today? Nice doing business with you. Thanks for stopping by. Hope to see you again. What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you Mondom, again. a tesztfájt addig nem adja be, ameddig nincsen meg a broomunk. What are we looking for today? Jó lesz ez. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. A házamhoz valót vettem meg, Evans, nem a legrondábbat. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Értem. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Jó. Egy world map. Ja, Evans, attól még beteket nem tetszik valami, attól nem is az a legrondább. Nincs ezzel semmi baj. Incendio!
Hufflepuff. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Hufflepuff. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Mit kell csináljak? Értem. Így működik a rendszer. Did it! This is rather fun. Success. Brilliant. Nem tudom, mit a golyók, amit felveszek, de biztos. 2:20 volt a legjobb időd. Did anyone else see that? Hát jó. Evans, remélem holnap minden rendben lesz, és jó pihenés neked. You must have cheated, you... Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Így van. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Aha. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Ó, a legelsőt le kéne hagyni. Made it. Now that's more like it.
This place has seen better days. This is rather fun. Nem tudok egy 37 alá menni. Ja, nem hiszem, hogy 1.37 alá tudom nagyon faragni az időmet. Ja. Hát, nem. Oké. Akkor visszateleportálunk. Hogwartsbe. Ide. Lokorendszűzít. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Szerintem az upgrade-ek kellnek, mert ahogy látom úgy van, hogy igazából nem ért ki olyan, hogy különbség van a sebrük sebességek között. Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? Szerintem, ha megdurhozod a sebességet, attól boldogabb lennék. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed. Jó. Azt mondja, következők vesztek. Treasure mapok. Ezt még nem tudom csinálni, ezt csinálom. Thunder Brew Potion-t kell használnom. Hogy jó ég áldjon meg téged a Potion 5-tel. Venni kéne növényeket, hogy meglegyenek. Ezeknek a termesztését ne kelljen többet bajlódni. És tudjak mindent termeszteni egyből. Thunder Brew Potion-t kell használnom ellenségeken. I'm told. Greetings. Please, take your time looking about. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. No one can say I don't keep it stacked. Jó. Vissza Hogwartsba. A Potion Class. Megnézzük, hogy mi kell a Thunderhöz. Elmetek, annak is megvan a receptje. Mennyire én emlékszem. Már csak majd egy mendréket kell valahonnan beszereznünk. Oké. Mi kell ehhez a rettenethez? Azt mondja a Thunder Brew. Ez. Út. Jó. Azt mondja ki a Herb Gardenbe. 10 perc még az elkészül, szóval hogy megnézzük, hogy meg tudunk-e csinálni valami más, és utána azt befejezzük. Hozzávágunk valakihez egy adag villámló vackot. Inspect. Ott. Ó, és nem tudom beletenni. Nem tudom beletenni. Hát ez szuper. Azt jelenti, hogy ezt meg kell venni valahonnan. Tárolod ezt vajon?
Valószínűleg a potion az, hogy egy 100-asba fog kerülni, vagy 200-ba. Megint, hogy mennyibe kerül a potion. De hozzávágom valakihez. Thank you again for delivering those potions to Madame Lowing. Saved me a lot of time and trouble. Thunder Brew, egy 1000-es! Wow! Az aztán... Apa, az ár! Annyiért egy egész útvonak a receptjét megveszem, egy ikás térképet tudok venni. 1000. Az fasza. Oh, it's you! What a pleasant surprise. Kell nekem, ebből kell egy. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Hagyjál békén a baromságaiddal. Ugye nincsen elég nagy packom, azért kellett hozzád jönnöm, amúgy nem jöttem volna ide vásárolni többet. Minden magadat eladtad. És a magokat végtelenül tudom használni valamiért, nem tudom, hogy miért. Gidwood. Szék Gidwood. Jó? 1 perc 30 kell hozzá. Szuper. De milyen questjeink vannak még? Assignment. Meet with Professor Weasley, meet Sebastian. Ugye Confringót ad nekünk. Evansot a Conjure Spells, a Conjuration, a Spellcraftot felvenni. Hiányzik még 4 kulcs. Meg 2 térképünk van még, amivel valamit majd kezdenünk kell. Ami érdekes lesz. Ja, hogy eddig állt az idő. Jó, akkor addig Professor Weasleynek a cuccát megnézzük. Ezt kezdésnek. Mennyire van ez innen? 118. Akkor foglalkozzunk azzal. Passzolom itt overből, majd lemászunk oda. Ha visszamegyünk a Thunder Brew-ért, megcsináljuk azt is, valószínűleg kapunk még egy spellt. És akkor meg lesz most így ezzel 3 spellünk, azt hiszem, annyit szerzünk most meg. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Biztonságosak néz ki. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Wish hell! Leuncut busó. Már csak a lánckard hiányzik, ez nem annyira lánckardos ruházat. Ez sokkal inkább sima kardos ruházat. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Ó, hát ez gyönyörűen néz ki.
Splendid. Now, let's go on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Revelio. Where in Merlin's name is that elf? Gondolom partizik valahol. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Revelio. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Revelio. Accio. Levioso. Revelio. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Revelio. No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin. Revelio. Mi minden van itt? Ó, ott van valami még. Pillanat. Hol hagytam? Ó! Már látom, hogy hol hagytam ott. Meg kell ugrani, hogy elkezdünk lefelé is. Hm? Vagy simán le kell húznom. Az is működik. Revelio. És működik a WC. Tökéletes. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Olyan szörnyűség ez itt. Hello. What was that? Revelio. Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Accio. Revelio. Incendio. Accio. Olyan át lehet ugrani itt. Levioso. Csak bent akarja majd engedni. És szerintem ott simán átmentem volna, de legyen. I hope that house elf is here. Levioso. Revelio.
Ha elkezdtünk menteni, vagy elkezdtünk tölteni, azt ott is hagyjuk. Revelio. Accio. Kicsit belebugolt a textúrába, de nem baj. Accio. Segített a mai napban. Nél, nagyon szépen köszönöm a követést, és az aranyosság között, hogy egy jó szórakozást kívánok neked. Leviosa. Nem jól telik eddig a... Accio. Leviosa. Repulso. Leviosa. Egyértelműen át kéne tudnom ezen jutni, most... Nem a megfelelő módon akarok bejutni, vagy mi van? Revelio. Accio. Leviosa. Repulso. Accio. Revelio. Nem a megfelelő módon akartam oda jutni. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest.
miközben megöl minket. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Értem. Nagyon jó. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Valóban? Pedig egyet találtam. Okay. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. Ez üteni végre a kis cuccokat, amiket vettünk tervrajzból. Aha. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular Gondolom ez kell majd, ezt amit vettünk. You acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. Az biztos. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. Nem. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Valóban. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Tehát 100%-ban recycle-öltő minden. Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Okay, egy conjuring spell. Akkor oda. Azt mondja... Brew potions... Hogy az máshogy néz ki. Bár csak láttam, hogy mi hogy néz ki. Koponyák! Back. Jó. Biology. Small. Értem, hogy ez csak annyi, hogy mennyi van benne. Oké. Van erre elég helyem, hogy jól értelmesen is nézzen ki. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presumably, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Nem tudom, a gotik az annyira hülyén néz ki azzal a kapuval. Berakunk ide még egy médiumot. Mi van?
Potting table budget. What? Task of description. Ezek csak kinézetek tudtok. Ezek is csak valahogy kinéznek. Tudom, large plot, így van, komposztor. Kalacsintúrok. Jó. Ebből is meg vagyunk, így van, nem tudunk többet letenni belőle. Shopping station. Shopping stationbe tudunk tenni 3-at. Oké. Dekoráció megint. Még több dekoráció. Még több kép. Még több pack. Szobrok. És seasonal decoration. Ah, érted, tehát ezen egy burner van, ezen pedig több. Értem. Valahogy növelni kell a szobának a limitjét. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Okay. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. Done. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside. Nagyon careful voltam. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Szerintem meg vagyok vele. I have the moonstone you requested, Professor. Vagy 500-am. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Super, mi ez? Conjure wall decoration, conjure floor decoration. Super. Ezt mondjam. Úgy jó sokat megnyitottál ahhoz képest, hogy én mennyire voltam meg. Kész floor decorationnek számított. Kell nekünk ilyen nyerő armchair.
Valamiért az a rész ott le van zárva. Nem tudom, hogy miért. Ugh. Jó, megvan ez a rész. Faldekor. Good work. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Nagyon jó, átgyakorítani a cuccokat a szobában. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering. Jó. To customize. Or just the size of an item. Tökéletes kis asztal. Change the color of the item. Ugyan change-elem a colort. Oh, értem. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deek, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Hogy Deke? Ott vagy, ott van Deke. Lenne valami autotizálva szedni össze a dolgokat. Hello, Deke! Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Sounds perfect. Okay. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Szóval ez igazából, ahol tudunk majd craftoló cuccokat szerezni és összepakolni. Úgy gondolom, az a kijárat. Aha.
Jó. Vagy nem, ez mindig a szava? Ez mindig a szava? Tudom. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside. Érdekes az asztal lent a többi üléssel, mint hogyha ugye 4 szék lenne körülött, ugye a régi 4 professzor, akik az Ancient Magic-et használták. Tehát, hogy majd diákokat kell összeszedni, akiket kiválasztunk, hogy őket szeretnénk majd az izében. Nem tudom. Nos, mindesetre srácok, kész vagyunk a kis résszel. Igazából ennyi idő volt a streamre. Köszönöm szépen a figyelmet, hogy össze magát. Köszönöm szépen a mai követéseket, a mai izató subgifteket, ami mindig nem vagyok túl. És köszönöm szépen a mai cséget és az iszonytató 12-es hype traint. Köszönöm szépen a támogatást, találkozunk pénteken, amikor ha Giga nem szól, hogy játszunk együtt tengeralattjárót, és fulladjunk meg együtt a mélységes mélyben, akkor folytatjuk, hogy a Hogwarts Legacy-t. Valószínűleg addig secondary questeket fogok gyilkolni, és próbálok még minél több mindent összeszedni, meg elegendő pénzt begyűjteni ahhoz, hogy tulajdonképpen minden recept meg legyen véve. És hát nagyjából itt tartunk, ugye jelen pillanatban még egy fő questünk van, amit nem csináltunk. Igen, ezt már megcsináltuk. Szóval ugye a következő quest, amitből kilépek okosan. Szóval a következő quest, amit csinálunk kell, az tulajdonképpen ugye van még egy Diffindo, amit meg fogunk tanulni valószínűleg professzort, a Potion-craftos professzortól, mert ugye a Thunder Brute azt megcsináltuk. És van még In the Shadows of Undercroft. Ugye Sebastiannak tulajdonképpen a cucca, amit majd közösen fogunk megnézni, hogy mégis ott mi történik. Köszönöm szépen a figyelmet, és remélem, hogy jól lesz magát a streamat, találkozunk pénteken, akivel pedig esetleg nem, annak kellemes hétvégét kívánok, hagyjatok abba a vágdosást. Szóval annak kellemes és majd hétvégét kívánok, vizetek srácok, és szevasztok!